side I can't see them. Should be this side, but I can't see it. Little that side, down. I will go on this side. This side. They are also singing. Let them sing, and then you can have a kawali also. Megkérdezzük, hogy ez az autó mit jelent, akkor nem tudják megmondani. All this living work is done by this all-pervading divine power. Mindez az élő munka, ennek az isteni, élő isteni erőnek a műve. But we have never felt it before. De azelőtt soha nem éreztük ezt az erőt. When this Kundalini rises and pierces through the fontanelle bone area, then you can feel this power. Amikor a Kundalini felemelkedik és áthatol a kutacs csont területén, akkor érezhetjük ezt az erőt. As full breeze of the Holy Ghost. Érezhetjük ezt az erőt a Szentlélek hűvös szellőjének formájában. For the first time you feel it, and you are amazed how we never had this experience before. Amikor először érezzük ezt, akkor csodálkozunk, hogy azelőtt soha nem tapasztaltuk. Once it happens, then you are amazed at yourself, because you become really very compassionate and very dynamic. Amikor ez megtörténik először, akkor csodálkozunk, hogy nagyon együttérzővé és dinamikussá válhatunk. You can see your problems clearly, and when you can see them, you can solve them much better. Világosan láthatjuk a problémáinkat, és ha látjuk őket, akkor sokkal könnyebben meg tudjuk őket oldani. Then you realize what is divine discretion. Ekkor fedezzük fel, hogy mi az isteni megkülönböztetés. Not only that you know yourself, but you also know others on their centers. Nem csak saját magunkat, hanem másokat is megismerhetünk ezekkel a központokkal. Because we develop a new awareness, a new dimension in this human awareness, which we call as collective consciousness. Mert ebben az emberi tudatosságban egy új tudatosságot, egy új dimenziót fejlesztünk ki, amit kollektív tudatosságnak nevezünk. Where you can feel others on your fingertips. Amelyben érezhetünk másokat az ujjaink hegyén. These centers tell you what's wrong with others also.
Ezek a központok azt is megmondják nekünk, hogy mi a baj másokkal. If you can cure yourself, you can also cure others. Hogyha meg tudjuk gyógyítani saját magunkat, akkor másokat is meg tudunk gyógyítani. In India, 3 doctors got their MD when they cured people with surgery. Indiában 3 orvos kapta a diplomáját azért, mert a Savaja jogával gyógyított embereket. Many incurable diseases can be cured by you yourself with your own power. Lehetséges, hogy gyógyíthatatlan betegségeket tudnak meggyógyítani saját erejükkel. But we have to believe in ourselves. We have to have self-confidence. De hinnünk kell saját magunkban, önbizalomnak kell lennie. If this instrument was not connected to the mains, it has no identity, it has no meaning. Hogyha ez a mikrofon nem lenne a hálózathoz csatlakoztatva, akkor nem lenne értelme a létének. In the same way, if we are not connected to this all-pervading power, we have no identity. Ugyanígy, hogyha mi nem vagyunk ehhez a mindent átható erőhöz kapcsolva, akkor nincsen So azonosságunk. people start searching, they get into some sort of facts, or they get into some cults or some sort of a nonsense. Tehát emberek elkezdenek keresni, és csatlakoznak valamilyen szektához, vagy valamilyen más értelmetlen dologhoz. All kinds of ideas are poured for such people who are seekers. Mindenféle elméleteket öntenek azokra az emberekre, akik keresők. As you must have heard about what happened in Japan or in America, where they declared that world is coming to an end and to finish the whole world. Biztosan hallottak róla, hogy mi történik Japánban, vagy Amerikában, ahol kijelentik, hogy vége van a világnak, az egész világ megszűnik. This is absurd because the world is not coming to an end. De ez abszurd, mert a világnak nincs vége. In Satyoga, we don't have any weapons. We don't even have a dagger with anyone. In Satyoga, we don't have any weapon. We don't have any dagger even with anyone. Dagger. Dagger is a instrument. A Savaja jogában nincsen semmilyen fegyverünk, még egy tőrünk sincsen. But this is what is misleading point, and people take to it very easily. De ez az a pont, ahol az embereket nagyon könnyen félre lehet vezetni. This is very surprising how people take to such stupid things. Meglepő, hogy emberek hogyan csatlakozhatnak ilyen ostoba dolgokhoz. Also, I don't understand how, after knowing so much about these religious institutions, still they stick on to them. Azt sem értem, hogy akkor, amikor ezekről a vallásos intézményekről annyi mindent lehet tudni, mégis ragaszkodnak hozzájuk. One must use one's intelligence to judge whether the person who is talking of religion or anything, how far they are truthful. Használnunk kell az intelligenciánkat arra, hogy megítéljük, hogy valaki, aki a vallásról beszél, mennyire igazságos, mennyire igaz. Last of all, you have to know that you reach a state of complete joy. És végül tudnunk kell, hogy a teljes öröm állapotát érjük el. Joy is not like happiness and unhappiness, but it is absolute. Az öröm nem olyan, mint a boldogság és a boldogtalanság, hanem abszolút. As you know, absolute knowledge on your fingertips. You also get absolute joy. Mivel az ujjaink hegyében az abszolút tudással rendelkezünk, ezért abszolút örömmel is rendelkezünk. Thus, we get rid of all nonsensical things and ascend above all these stupid ideas that are prevalent. És így megszabadulunk mindezektől a lehetetlenségektől, és felülemelkedünk ezeken a jelenleg elterjedt ostobaságokon. This is your own idea, and you should get it without any
Ez mindenkinek a sajátja, és mindenki minden nehézség nélkül kell, hogy megkapja. But I've seen people who are still stuck into stupid ideas and cannot understand that they have to achieve the truth. Látni embereket, akik még mindig különböző ostoba elméletekhez ragaszkodnak, és nem értik meg, hogy az igazságot kell elérniük. So, we have to understand that it is high time that we get to absolute truth. Tehát meg kell értenünk, hogy itt a legfőbb ideje, hogy az abszolút igazságot érjük el. For which we don't have to pay, there is no obligation of any kind. Amiért nem kell fizetni, és nincsen semmiféle kötelezettség. Only thing, you must have self-confidence. Az egyetlen dolog, hogy önbizalommal kell rendelkezni. Another thing is that I cannot force self-realization on you. Egy másik dolog, hogy az önmegvalósítást nem erőltethetem önökre. You have to actually ask for it. Önöknek kell azt kérni. It is your freedom I respect. Tiszteletben tartom a szabadságukat. If you want to have, you can have it. But if you don't want to have, how can I force? Hogyha meg akarják kapni, megkaphatják, de ha nem akarják, akkor hogyan erőltethetném? As I told you, that this is a living process, last breakthrough of your evolution. Amint mondtam, ez egy élő folyamat, az evolúció utolsó szakasza, For which you have to have pure desire. amelyhez tiszta vággyal kell rendelkezniük. Because this Kundalini is the power of pure desire. Mivel ez a kundalini a tiszta vágy ereje. It will hardly take 10 to 15 minutes to achieve that. Hogy ezt elérjük, alig 10-15 percig tart. But if you don't want it, I cannot force on you. So all those who don't want, please leave the hall. De hogyha valaki nem akarja, akkor nem tudom erőltetni, úgyhogy kérem, hogy akik nem akarják, azok hagyják el a termet. How many people are Hungarian here? Hányan vannak itt magyarok? Thank you. Thank you very much. So, there are three conditions which are very simple. Három feltétel van, amelyek nagyon egyszerűek. The first one is that you have to forgive yourself. Az első az, hogy meg kell bocsátaniuk önmaguknak. You must have full confidence in yourself. Teljesen bízniuk kell saját magukban. I think it's a fashion also to feel guilty all the time. Azt hiszem, hogy egyfajta divat az, hogy mindig bűntudatunk van. But when you feel guilty, then you catch on the center on this left hand side. De hogyha bűntudatuk van, akkor ez a központ itt a bal oldalon elakad. As a result, you develop a disease called spondylitis, also angina. Ennek eredményeképpen a spondilitis és az angina nevű betegségeket lehet megkapni. Also your organs become lethargic. Illetve a szerveink letargikussá válnak. When you make mistakes, you must face it at that moment. But what's the use of feeling guilty about it? Hogyha hibákat követnek el, akkor ezekkel szembe kell nézni abban a pillanatban, de mi értelme van bűnösnek érezni saját magunkat? At the most you can decide that I will not commit such a mistake again.
Legfeljebb, amit tehetünk, az az, hogy elhatározzuk, hogy többet nem követünk el ilyen hibát. But why to condemn yourself all your life and ruin your center here? De miért kéne hibáztatni magunkat egész életünkben, és ezt a központot tönkretenni? It seems in Hungary it's quite low. This center is very bad here. Úgy tűnik, hogy Magyarországon ez az energiaközpont nagyon rossz állapotban van. All right. The second point, second condition is that you have to forgive everyone. A második feltétel, hogy mindenkinek meg kell bocsátaniuk. Forgive everyone without even thinking about it. Megbocsátani mindenkinek, anélkül, hogy gondolnának valakire. Because whether you forgive or you don't forgive, you don't do anything. Mert akár megbocsátanak, akár nem, ezzel nem tesznek semmit. When you don't forgive, then of course you play into wrong hands. Hogyha nem bocsátanak meg, akkor csak saját maguk ellen játszanak. And torture yourself for nothing at all. És semmiért kínozzák önmagukat. While the person who has troubled you, whom you are not forgiving, is enjoying life nicely. Amíg az a személy, aki valami bajt okozott önöknek, akinek nem tudnak megbocsátani, az tovább is élvezi az életet. So why carry on with this myth? Tehát miért hurcolnánk magukkal ezt a mítoszt? Especially at this moment, it's very important that you forgive everyone without thinking about them. Tehát különösen ebben a pillanatban nagyon fontos, hogy megbocsássanak mindenkinek, anélkül, hogy bárkire gondolnának. Because thinking about them also causes headache. Mivel ezekre gondolni már maga is fejfájást okoz. Moreover, at this important moment, the center on the optic chiasma is constructed like this, absolutely. És mindenek felett ebben a fontos pillanatban az a központ, ami a látóidegek kereszteződésénél van, így bezáródik, ahogy. And if you don't forgive, it won't open. És ha nem bocsátanak meg, akkor nem fog kinyílni. And how will this Kundalini then go through it? És akkor a kundalini hogyan mehetne ezen keresztül? So please, just say in your heart that I forgive everyone without even thinking about it, in general. Tehát kérem, hogy csak mondják magukban azt, hogy megbocsátok mindenkinek, anélkül, hogy gondolnának valakire. I've already told you that you have to have full self-confidence that you all will get your realization here tonight. Már mondtam önöknek, hogy teljesen bízniuk kell abban, hogy megkapják itt ma este az önmegvalósítást. Also, if you don't mind, please take out your shoes because this Mother Earth helps us a lot. Kérem, hogy vegyék le a cipőjüket, mert az Anyaföld nagyon sokat segít nekünk. Some people are even attached to their shoes. Vannak, akik még a cipőjükhöz is ragaszkodnak. So, now, as you know, I have not told you about these powers in full way, but there are these two powers left and right. Nem beszéltem ezekről az erőkről részletesen, de van két alapvető erő, a jobb és a bal oldalon. So, we put the left hand towards me, just like this, A jobb kezüket tartsák felém így, because this is the power of your mundane desire. mert ez a vágyaiknak az ereje. Expressing that you want to have your self-realization. Ez hogy a kezüket így tartják, ez fejezi ki azt, hogy az önmegvalósítást szeretnék megkapni. I have to tell you that Sahaja Yoga is meant for real seekers of truth. Meg kell, hogy mondjam, hogy a Sahaja Yoga az igazság valódi keresőinek való. And not for stupid, idiotic people. Not for stupid or idiotic people.
És nem ostoba vagy piszkos embereknek. Also not for arrogant people who are sort of in a criticizing mood. És nem is arrogáns embereknek, akik kritikus hangulatban vannak. They have to have some maturity of understanding. A megértés érettségével kell rendelkezni. If they don't have, they should understand that it's impossible to give realization to stupid people. Aki ezzel nem rendelkezik, annak meg kell értenie, hogy ostoba embereknek lehetetlen az önmegvalósítást megadni. Though Kundalini is your own mother, she knows her child very well. Bár a Kundalini mindenkinek a saját anyja, de ez az anya ismeri nagyon jól a gyermekét. She judges how far they are capable to achieve their self-realization. She herself. És a Kundalini megítéli azt, hogy a gyermeke mennyire képes arra, hogy elérje az önmegvalósítást. So now please put your left hand towards me like this. Kérem, hogy a bal kezüket tartsák felé így. Symbolic that you want your self-realization. Like this, on the lap, comfortably. Mutatva azt, hogy az önmegvalósítást meg akarják kapni, kényelmesen az övikben tartva a bal kezet. Ilyen kényelmesen. Not like this, but like this. Ne így tartsák a kezüket, hanem így. Now, right hand is for your action. A jobb kéz a cselekvéshez van. So you have to nourish your chakras, your centers, with your right hand, with your self-confidence. Tehát a csakrákat, a központokat a jobb kéz segítségével kell az önbizalmunkkal táplálnunk. So please put your right hand on your heart. Kérem, hogy tegyék a jobb kezüket a szívükre. Those who don't want to do it should leave the hall, please. Azok, akik nem akarják ezt tenni, azok kérem, hogy hagyják el a termet. In the heart resides the spirit. A szívünkben lakozik a szellemünk. If you are the spirit, you become your guide in the light of the spirit, your master. Aki a szellemmé válik, az a szellem fényében a saját vezetője, a saját mestere lesz. So you take your right hand in the upper portion of your abdomen and put it on the left hand side. Most a jobb kezüket helyezzék a has bal felső részére. This is the center of your mastery. Ez a mester mi voltunk központja. Now please take your hand in the lower portion of your abdomen on the left hand side. Most tegyék a jobb kezüket a has alsó részére a bal oldalon. This is the center, surprisingly, is of pure divine knowledge. Meglepő módon ez a központ a tiszta isteni tudás központja, which I cannot force on you. amelyet nem erőltethetek önökre. Now, raise your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side. Most emeljék a jobb kezüket a has felső részére a bal oldalon. Now raise it on your heart. Most a szívükre emeljék a jobb kezüket. And now put your right hand in the corner of your neck and shoulder and turn your head to your right. Most tegyék a jobb kezüket a nyak és a váll találkozásához a bal oldalon, és fordítsák a fejüket jobbra. This is the center I've already told you about. That you should not feel guilty. Ez az a
a központ, amelyről az előbb beszéltem, amelyről az előbb azt mondtam, hogy nem kell, hogy bűntudatuk legyen. Now please put your hand across your forehead and put down your head. Most tegyék a jobb kezüket a homlokukra keresztbe, és hajtsák le a fejüket. This is the center where you have to forgive everyone. Ez az a központ, ahol mindenkinek meg kell bocsátaniuk. Now, please take your right hand on the back side of your head and push back your head. Most tegyék a kezüket a fejük hátsó részére, és hajtsák hátra a fejüket. This is the center which is for asking forgiveness from the divine power without feeling guilty, without counting mistakes. Ez az a központ, ahol megbocsátást kell kérnünk az isteni erőtől, anélkül, hogy bűntudatunk lenne, anélkül, hogy a hibáinkat elsorolnánk. Now the last center is very important, is to stretch your palm fully and put the center of your palm on top of the fontanelle bone area, which was a soft bone in your childhood. Most az utolsó központ, ami nagyon fontos, itt teljesen ki kell nyújtani a tenyeret, kifeszíteni a tenyeret, és a tenyér közepét a kutacs csont területére tenni, amely gyermekkorban puha volt. The most important thing is to stretch back your fingers, so there's a good pressure on your scalp. A legfontosabb dolog, hogy az ujjaikat jó hátra feszítsék, hogy a fejtetőn egy erős nyomás legyen. Now, please put down your head as much as possible. Hajtsák előre a fejüket, amennyire lehetséges. And push back your fingers. És feszítsék hátra az ujjaikat. Here you have to move your scalp slowly 7 times clockwise. Itt a fejből 7-szer lassan az óramutató járásával megegyezően körbe kell mozgatni. That's all you have to do. Ez minden, amit tenniük kell. Now you'll have to close your eyes. Most be kell, hogy csukják a szemüket. Before that, see that both your feet are apart from each other, those who are sitting on the chair. Előtte, akik a széken ülnek, azok ügyeljenek arra, hogy a két lábuk ne érjen össze. Now, please put your left hand, as I told you, on the left lap, and put your right hand on your heart. A bal kezüket, ahogy az előbb mondtam, tartsák az ölükben felém, és a jobb kezüket tegyék a szívükre. Now, please close your eyes and don't open them till I tell you. Most kérem, hogy csukják be a szemüket, és ne nyissák ki, amíg nem mondom. Without pressing, just as we sleep in a simple way, close your eyes. Erőltetés nélkül, csak úgy, ahogyan álmunkban, úgy csukják be a szemüket. Now, in the heart resides the spirit, and you have to ask a very fundamental question to me 3 times of yourself. A szívben lakozik a szellem. Itt egy nagyon alapvető kérdést kell, hogy intézzenek hozzám 3-szor önmagukról. You may call me mother or Sri Mataji. Szólíthatnak anyámnak, vagy Sri Matajinak. So, please ask 3 times in your heart, not loudly, Mother, am I the spirit? Tehát kérdezzék meg 3-szor magukban, nem hangosan. Anyám, én vagyok-e a szellem? I have already told you that if you become the spirit, you become your own master. So please take your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side and press it. Már mondtam önöknek, hogy ha a szellemé válnak, akkor a saját mesterükké válnak, tehát tegyék le a jobb kezüket a vas bal felső részére, és nyomják meg. Here you have to ask another fundamental question about yourself 3 times. Please ask 3 times in your heart, Mother, am I my own master?
Itt egy másik alapvető kérdést kell, hogy feltegyenek önmagukkal kapcsolatban 3-szor. Kérdezzék 3-szor, anyám, önmagam mestere vagyok-e? I've already told you that I cannot force pure divine knowledge on you. You have to ask for it. Már mondtam önöknek, hogy nem erőltethetem önökre a tiszta isteni tudást, hanem kérniük kell. So please take your right hand in the lower portion of your abdomen on the left hand side. Tehát tegyék le a jobb kezüket a has alsó részére a bal oldalon. And here you ask 6 times because this center has got 6 petals. És itt, mivel ennek a központnak 6 levele, 6 szírma van, 6-szor kérdezzék a következőt. Mother, please give me pure divine knowledge. Anyám, kérlek, adj nekem tiszta isteni tudást. As soon as you ask for pure divine knowledge, the Kundalini starts rising. Amint a tiszta isteni tudást kérik, a kundalini elkezd emelkedni. So, you have to open the higher centers with your self-confidence. Ezért meg kell nyitni a felsőbb központokat az önbizalom segítségével. Now raise your right hand, the upper portion of your abdomen, and say with full self-confidence 10 times, Mother, I am my own master. Emeljék a jobb kezüket a hasba a felső részére, és teljes önbizalommal 10-szer mondják azt, anyám, én önmagam mestere vagyok. I already told you that you have to become a spirit. Már mondtam, hogy önöknek a szellemé kell válniuk. You are not this body, you are not this mind, you are not these emotions, nor you are your ego or your conditionings. Önök nem azonosak ezzel a testtel, ezzel az elmével, ezekkel az érzelmekkel, sem pedig az egóval és a feltételeikkel, But you are the pure spirit. hanem csak a tiszta szellemmel. So raise your right hand, the upper portion on top of your heart. And here, you have to say with full confidence 12 times, Mother, I am the pure spirit. Tehát a jobb kezüket emeljék a szívükre a bal oldalon, és teljes önbizalommal 12-szer mondják azt, anyám, én tiszta szellem vagyok. This all-pervading power is the ocean of knowledge, is the ocean of love and bliss. Ez a mindent átható erő, a tudás óceánja, a szeretet óceánja és az áldás óceánja. But above all, it is the ocean of forgiveness. So whatever mistakes you have committed can be easily dissolved in this ocean of forgiveness. De mindenek felett a megbocsátás óceánja, ezért akármilyen hibát követtek is el, ez könnyedén feloldódik a megbocsátásnak ebben az óceánjában. So raise your right hand in the corner of your neck and shoulder and turn your head to your right to forgive yourself. Tehát emeljék a jobb kezüket a nyak és a váll találkozásához a bal oldalra, és fordítsák el a fejüket jobbra. Here you have to say with full confidence 16 times, Mother, I am not guilty at all. Itt 16-szor teljes önbizalommal azt kell mondaniuk, anyám, egyáltalán nem vagyok bűnös. I have already told you that if you
do not forgive yourself, you get this center into jeopardy. Már mondtam, hogy ha nem bocsátanak meg önmaguknak, akkor ez a központ megzavarodik. And you get all kinds of depression and physical problems. És mindenféle depresszió és fizikai problémák keletkeznek. So now, you must know that you have to forgive others as well. Tudniuk kell, hogy ugyanígy másoknak is meg kell bocsátaniuk. Whether you forgive or don't forgive, I've told you, you don't do anything. Mondtam, hogy akár megbocsátanak, akár nem, ezzel nem tesznek semmit. And you torture yourself with this myth. So please, at this moment, you have to forgive everyone in general. És csak kínozzák magukat ezzel a mítosszal, tehát meg kell bocsátaniuk mindenkinek egyszerre. So now raise your right hand on top your forehead and put down your head. Emeljék a kezüket a homlokukra keresztbe, és hajtsák előre a fejüket. Here you have to say, again, with full confidence but without counting from your heart. Mother, I forgive everyone in general. Itt megint teljes bizalommal, anélkül, hogy számolnának, csak szívből, azt kell mondaniuk, anyám, megbocsátok mindenkinek Say egyszerre. it from your heart. Mondják ezt szívből. Now, without feeling guilty, without counting your mistakes, just for your satisfaction, you have to ask forgiveness from the divine power. Most anélkül, hogy bűnösnek éreznék magukat, vagy a hibáikat elsorolnák, csak a saját megelégedésükre megbocsátást kell kérniük az isteni erőtől. Now, take back your hand on the back side of your head and push back your head as far as possible. Tegyék a jobb kezüket a fej hátsó részére, és hajtsák hátra a fejüket, amennyire lehetséges. Here you have to say again from the heart, not counting how many times. O divine power, please forgive me if I have done any mistakes knowingly or unknowingly. Itt megint csak szívből, számolás nélkül azt kell mondaniuk, ó isteni erő, kérlek bocsáss meg nekem, akármit követtem el tudva vagy tudatlanul. Now the last center is very important. For that, you have to stretch your palm and put the center of your palm on top of the fontanelle bone area, which was a soft bone in your childhood. És most az utolsó központ nagyon fontos, nyújtsák ki a tenyerüket, és a tenyér közepét helyezzék a kutacscsont területére, amely gyermekkorban puha volt. Now, important thing is to push back your fingers and put down your head. Nagyon fontos, hogy hátrafeszítsék az ujjaikat, és lehajtsák a fejüket. Here again, I cannot force self-realization on you. Megint csak nem erőltethetem önökre az önmegvalósítást. Please put down your head. Kérem, hajtsák le a fejüket. So you have to say 7 times, Mother, please give me self-realization and move your scalp slowly clockwise. Itt 7-szer azt kell mondaniuk, anyám, kérlek, adj nekem önmegvalósítást, és közben 4-szer az óramutató járásával megegyezően körbe mozgatni a fejbőrt.
please take down your hands. Most kérem, tegyék le a kezüket. Open your eyes slowly. Lassan nyissák ki a szemüket. Now, please put both the hands towards me like this, little higher. Mind a két kezüket tartsák így felém, egy kicsit magasabban. Now, put the left hand towards me, put down your head, and see with your left hand if there's a cool or a hot breeze-like vibrations coming out of your own fontanelle bone area. Most a jobb kezüket így felém tartva, fejet előrehajtva, a bal kézzel nézzék meg, hogy valamilyen hűvös vagy meleg áramlat, mint vibrációk jönnek-e ki a kutacscsont területéről. If you have not forgiven yourself or forgiven others, it is hot air that's coming. Hogyha nem bocsátottak meg önmaguknak vagy másoknak, akkor meleg az, ami ott kijön. So just now again, please forgive. Tehát most még egyszer kérem, bocsássanak meg. Now please put your left hand towards me and put the right hand on top of your fontanelle bone. Most a bal kezüket tartsák felém, és a jobb kezet a kutacscsont fölé. You need not put the hand on top of your head, away from it and move it so that you may see sometimes you get it very far and sometimes close. Nem kell rátenni a kezet a fejtetőre, hanem csak fölé, és mozgatni, mert néha nagyon közel érezhetjük ezt meg, néha pedig nagyon messze a fejtől. Now, put your right hand towards me again, lastly, Végül megint a jobb kezüket tartsák felém, and bend your head and see with your left hand if there's cool or hot breeze-like vibrations coming out of your fontanelle bone area. és megint a bal kézzel nézzék meg, hogy hideg vagy meleg vibrációk áramlanak-e a kutacscsont területéről. Now, please put both your hands towards the sky like this. Push back your head. Mind a két kezüket tartsák az ég felé így, és hajtsák hátra a fejüket. Here you have to ask a question. Any one of these three questions. Mother, is it the cool breeze of the Holy Ghost? Itt a következő kérdések közül kell valamelyiket 3-szor feltenni. Anyám, ez-e a Szentlélek hűvös szellője? Or mother, is this the all-pervading power of divine love? Or mother, is it a Param Chaitanya? Ask one of these questions 3 times. Vagy anyám, ez-e az isteni szeretet mindent átható ereje? Vagy anyám, ez-e a Param Chaitanya? Ezek közül a kérdések közül bármelyiket tegyék fel 3-szor. Now, please both your hands towards me like that and watch me without thinking. Most mindkét kezüket tartsák felém így, és nézzenek engem gondolkodás nélkül. All those who have felt cool or hot breeze coming out of their fingertips or on their palms or out of the fontanelle bone area, please raise both your hands. Mindazok, akik hűvös vagy meleg szellőt éreztek az ujjaik hegyében, a tenyerükben vagy a kutacscsont felett, kérem, emeljék fel mind a két kezüket. So, we have so many people here in Hungary also who have got their self-lavish. May God bless you. I bow to you. Tehát itt Magyarországon is nagyon sok ember van, aki megkapta az önmegvalósítást. Az Isten áldja meg önöket, meghajlok önök előtt. You will see the result of your transformation. Ezután látni fogják az eredményét az átalakulásnak. We have a very nice center here where you must meet, all of you, and should grow in your spirituality through your meditation, which takes hardly 10 minutes every night. Van itt egy központ, ahol találkozniuk kell mindannyiuknak, és növekedni a spiritualitásban, meditáció által,
ami naponta csak 10 percet vesz igénybe. I know some of you have questions, but you can write to me or they can be easily answered in your centers. Tudom, hogy vannak, akiknek kérdéseik vannak, de ők írhatnak nekem, vagy a központokban megválaszolhatják ezeket a kérdéseket. All those who did not feel any cool breeze, raise your hands, please, or cool or hot breeze. Kérem, hogy akik sem hűvös sem meleg szellőt nem éreztek, azok emeljék fel a kezüket. You can come here on the stage and the surgeries can give you realization in no time. Please. Akik nem éreztek semmit, azok ide jöhetnek a színpadra, Please. és a Sahaja Yogik megadhatják az önmegvalósítást nagyon rövid idő alatt. She can sit here.